Nagyon szépen köszönöm a Kerettakaréknak azt, hogy megszervezte ezt a napot. Úrik Attila, a Nyíregyháza alpolgármestere, és Krausz Róbert, a Kerettakarék szövetkezet ügyvezetője nyitotta meg szombaton azt az egészségnapot, amelyet Hellebrand Máté búcsúztatására szerveztek. A város nagyon sok tehetséges nyíregyházi sportolót támogat, így Mátét is. Már nagyon régóta támogatja Nyíregyháza a sportot, és Mátét is külön keretből, Mátének a felkészülését, illetve más olimpikonoknak, sportoknak a felkészülését is. Ugye ez 2010 óta, de még azelőtt is talán nyilvánvaló, hogy Nyíregyháza egy sportos város, nagyon sok tehetség van, aki a különböző sportágokban azért jelentős eredményt ért el. És ugye Máté, ő még csak 27 éves, és a második olimpiára fog utazni, és azt nyűvi. Eredményei egyre jobbak, ahogy korosodik és ebbe a sportba beérik, úgyhogy nyilvánvaló az, hogy támogatjuk egyrészt, másrészt pedig egyetlen olimpikon, nem csak Nyíregyházán, hanem a régióban is. Zumbázhattak, vért adhattak, és ingyenes szűrőállomás is működött a téren. A Kelet-Takarék szövetkezet volt a rendezvény fő támogatója. A szombat a szervezet életében is nagy pillanat volt, ettől a naptól egyesült 4 bank, hogy közösen még kedvező feltételeket tudjanak teremteni az ügyfeleik részére. Mától vagyunk Kelet-Takarék szövetkezet, Szabolcs-Szatmár megye a legnagyobb fiókhálózattal rendelkező pénzintézete, amely a Rakamasztakarék, a Tiszavasvájtakarék, a Szatmárbelegi Takarék és a Hodásztakarék egyesülésével jött létre. Aláírásokat gyűjtöttek be Mátétól a szurkolók, és mindenki nagyon sok sikert kívánt a sportolónak, aki szerint ezen az olimpián jobban fog tudni teljesíteni, mint az előzőn, de az igazi sikert az edzője szerint 4 év múlva fogja elérni, hiszen ehhez a sporthoz nem elég testileg megérni, szellemileg is meg kell. Londonban 32. helyen végeztem, most mindenféleképpen előrébb szeretnék végezni, legalább egy olyan 15-20. Hely körül szeretnék célba érni, és mindenféleképpen egyéni csúccsal szeretném zárni az olimpiát. Erre még is van az esély, mert az idei versenyeken végig egyéni csúcsokat és országos csúcsokat is döntöttem, és az edzéseken is nagyon jó időket gyaloglok. 1, 2 és majd! 2 kilométer gyalogolt Máté a résztvevőkkel, ezzel fejezték ki sokan azt, hogy lélekben vele lesznek Rióban. Augusztus 5-én indul az olimpia helyszínére a sportoló. Elmondása szerint a betegségektől nem tart, sem attól, hogy nem készült még el az olimpiai falu, de a közbiztonság hiányától egy kicsit igen. Augusztus 12-én versenyzik Máté, mindenki sok sikert kíván neki.